does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the... Sziasztok! Üdv mindenkinek a csatornámon, itt újra Edina, és ma beszeretném nektek mutatni, hogy hogyan festem én otthon a hajamat, hogyan értem el ezt a szép szürke és lilás színt, és közben elmesélem az én hajszín történetem. Már egyből így az elején el szeretném mondani, hogy nem vagyok fodrász, nincs professzionális képesítésem erre, úgyhogy mindenki a maga felelősségére fesse otthon a haját. Ezek a tippek, trükkök nekem beváltak az itthoni hajfestéshez, én ezeket szeretem alkalmazni, az évek során már kitapasztaltam, hogy nekem mi vált be, úgyhogy lássuk is én hogyan festem itthon a hajam. Mivel most nem szőkítettem a barna eredeti hajszínem, csak átfestettem a már szőkített hajamat, ezért most nem ugyanazt a festéket használtam, mint amit mindenfélékben szoktam itthon, és ezt a festéket szoktam használni a Scios-tól, 9 Levels of Lightening a Lighteners családból, 13.5-ös szint a Platinum Lighteners. Nekem ez vált be a legeslegjobban. Én már 4 éve ezt a festéket használom, mert nekem ez vált be a legjobban, de mivel most csak átmentem a szőke hajszínemen, és nem világosítottam a barnát, ezért most egy másikat használtam, mutatom is. Ugyancsak a Scios-tól a Cool Blondes 9 Levels of Lightening-et választottam most, mert ugye csak 4 fokozatot világosítja a hajunkat, és ez pontosan a 1259-es Cool Platinum Blonde árnyalat. Hát nekem nagyon beváltak ezek a Scios hajfestékek, sajnos nem szponzorált ez a videó. És ugye, amit eddig csináltam már 4 éve mindenféle évente, az a balayage technika, amint mondtam, az csak annyiból áll, hogy szépen rétegesen vesszük a tincseket, körülbelül ilyen vastagságúakat, és annak az a lényege, hogy szépen egybeolvadjon a sötét hajtövünk a világosított résszel. Látszik is, hogy az a fontos, hogy a végek legyenek a legvilágosabbak, és ahogy haladunk fölfelé, úgy fokozatosan sötétül. És itt fölülre W vagy M vonalban festjük fel a festéket, és így elsatírozzuk, hogy szép átmenetes végeredményt kapjunk. De mivel most meg vagyok elégedve a barna-szőke aránnyal, ezért most nem használom ezt a technikát, csak elmondtam érdekességképpen, hogy tudjátok, hogy én eddig hogyan festettem itthon a hajamat. Úgyhogy most csak befestem ezzel a szép szürke és szőke színnel, mutatom is hogyan. Mindig olvassuk el figyelmesen a használati útmutatást, és csináljuk meg az allergia tesztet, mielőtt belevágnánk a festésbe. Először is kikavarjuk a festéket. Én 2-t használok, mert hosszú a lomoncom, csak követem az utasításban leírt műveleteket, és már készen is van. Most megmutatom én, hogyan szeretem elválasztani és feltűzni a hajam, hogy a legkönnyedebben tudjam befesteni magamnak. Először is a középvonalom mentén a bal és a jobb oldalon körülbelül 2-2 centit leválasztok, és ezt feltűzöm. Majd a fejem tetejéről és a fülem magasságában leválasztom mindkét oldalról ezt a hajtincset, hogy ne legyen útban, illetve középen is elválasztom hátul, félbe mindkét oldalt. És meg is vagyunk, szerintem így a legegyszerűbb, hogyha magunknak festjük a hajunkat. Most pedig kb. Ilyen vastagságú tincseket véve befestjük az egész hajunkat, én figyelve arra, hogy a szőkített rész fessen be csak, most nem szeretném, hogy fentebbről kezdődjön a világos rész. Kicsit elsatírozom a festéket fölül, hogy szépen egybeolvadjon a szőke szín a barna tövemmel. Ezt a technikát alkalmazom minden egyes tincsre. Én már nagyon sokféle hajszínt és stílus kipróbáltam már, de ez jött be nekem a legjobban, látszik, mivel már 4 éve ennél maradtam. Mindig is tetszett a szőke világos haj, de mivel az én eredeti hajszínem a sötétbarna, ezért nagyon káros lenne a hajamnak, ha az egészet festeném be, és akkor minden 3 hetente a lelőtt töveket újra kellene fessem. Ezzel a módszerrel időt, energiát és pénzt is megspórolok, mivel csak fél évente festem magamnak. Mondjuk már lehet igénybe fogok venni én is egy profi fodrász által készített festést, mert még sohasem próbáltam. Már 7 éve festettem be először a hajam, akkor kezdtem az ombre szőkés barnával, és egyből beleszerettem. Aztán sorra próbáltam ki a színeket, voltam élénk vörös, rózsaszínes vörös, sötétlilás, rostavörös, pasztel rózsaszín. Mondjuk az nagyon tetszett, de az csak lemosható spréfesték volt. Majd rátértem erre a balayage szőkére. 2015-ben elsajátítottam ezt a technikát, és azóta is ennél maradtam.
Festettem az utolsó szícset is, onnantól kezdve mérem az időt, hogy 40 percet álljon a festék a hajamon, és azután mossam le róla. Ez a legizgibb rész, amikor lemosom, és várom, hogy szárítsam meg, hogy lássam a végeredményt. Először leöblítem a sok festéket, ilyenkor még magamon hagyom a kesztyűt, azután pedig megmosom a kedvenc samponommal. Majd feltétlenül használok balzsamot. Ezt is lépjük, és jó alá kész is vagyunk. Tehát ez a szín született a mostani hajfestésemből. Már nagyon rég ki szerettem volna próbálni ezt a trendi színt, és meg kell, hogy mondjam, nagyon tetszik. Ezután pedig nagyon fontos, hogy szőkítés után ápoljuk a hajunkat. Hogyha érdekel titeket, akkor majd arról is készíthetek egy videót, hogy ezt én hogyan csinálom. Addig is iratkozzatok fel a csatornámra, hogy a következő videóimról sem maradjatok le. Sok puszi mindenkinek!